Üdvözlök mindenki, én csak elég Széra vagyok, és én ezt már másodjára viszem fel a Movies-ba, elfelejtettem bekapcsolni a mikrofon. Na, ez a videó csak úgy unatkozásból készült, hogy pár hülye gyerek megértse a Fraps-et, nem hülye gyerek. Na, kezdjünk is neki, hogyha nem akarjátok megvenni, amit én se tettem, akkor menjetek fel a piratebay.org-ra, leszeditek, a keresőbe beírjátok, hogy Fraps, linkelem ezt majd nektek, ott lesz a leírásba, és kell hozzá egy utórend, majd azt is linkelem, hogy hol lehet letölteni. Na, de itt a Fraps. Fraps, ja igen, és hogyha kész van a utórendben, akkor rákattintotok, leokézatok, és felinstaláljátok, ennyi. Na, itt van General. Itt mutatja a verziószámot, itt mutatja, hogy ha a gépet bekapcsoljuk, akkor azonnal megjelenjen a Fraps. Itt van a a monitor, meg minden ilyen nyilvánosságok, FPS, itt tudjátok, hogy hol legyen az FPS számláló, bal fent, jobb lent, ilyenekkel is tudjátok bújtatni, hogyha nagyon idegesít. A Movies-val át tudjátok állítani, hogy melyik gombbal vegye fel az videót, ez szokásosan az F9. Itt van az, ez most nem tudom melyik, ez azt csinálja, hogy na mindegy. Ez azt csinálja, hogy tud teljes képernyőbe venni és kis képernyőbe venni. Itt tudjátok 4 GB-onként darabolni a videót, még itt, és itt tudjátok tudjátok, hogy milyen hangszórótok van, nekem stereo, itt tudjátok a mikrofont, én ezt most nem fogom állítgatni. Milyen ilyen hülyeségek van, a screenshot, az F10-et tudunk fényképezni, és alapból BMP. Na, hogyha nem eredeti, akkor nem tudtok a JPG, a PNG és a TGA gombra kattintani. Le kell tölteni, vagy meg kell venni, és a JPG-re menjetek, hogyha ez jó, akkor minden király, mert na, remélem tetszett, sziasztok!